Sziasztok! Most kb. 8:30 van, azt hiszem. Már el is múlt, de most jutottam el ide, mert napok óta készülök, mert nagyon sok fejlemény van, nagyon sok történés, felismerés van. Ez amikor így az ember tudatossággal él, akkor gyakorlatilag napi szinten jönnek felismerések, amik megváltoztatják a világát, az életét, és most rengeteg téma jött föl, viszont kiválasztottam egy utolsót, ami már is sokadjára jelenik meg, és de ez most nem elsősorban mondjuk az én világomban, hanem a klienseim által kapom nagyon sokszor ezt a kérdést, hogy hogyan. Hogy oké, itt vagyok, értem most már, hogy mit akarsz mondani, hogy a nézőpontjaim teremtik a valóságomat, nem a valóság a nézőpontjaimat, vagy hogy oké, hogy én gondolataim, meg az érzéseim azok gyakorlatilag a családi mintáimból fakadnak, és hogyha más szeretnék, akkor ezeket meg kell változtatni, de hogyan csináljam. És akkor nagyon sokszor itt ültök velem, és akkor néztek, és várjátok azt, hogy olyan választ kapjatok ezekre a kérdésekre, mint amikor mondjuk elmész egy életmód tanácsadóhoz, mondjuk elmész egy dietetikus, vagy elmész egy edzőhöz, és akkor az edző azt mondja, hogy mondjuk te éppen izmosodni szeretnél, akkor ilyen meg ilyen típusú edzést kell hozzá megcsinálni, és akkor megváltoznak a dolgok. Ugye ahhoz vagyunk hozzászokva, hogy valami kézzelfoghatót kapunk, valami olyasmit, amit meg kell csinálni, és akkor megváltoznak a dolgok. Vagy nem csinálod meg, és akkor nem változnak meg. Nagyon érdekes, mert hogy az önismeretben és a tudatosságban ahogyan az egyébként valahol ettől nem különbözik. Viszont valahol meg igen. Most döntsem el, igaz, hogy most igen vagy nem. Tipikus nő, nem tudja eldönteni? Na jó, de ez potpok. Ez csak vicc volt. Szóval ez a hogyan, ez arról szól, hogy a benned lévő gondolatokat kell, benned lévő érzéseket kell elkezdeni megváltoztatni. És mégpedig először sokszor úgy, hogy onnan kell indulni, hogy először meg kell tanulni nyakon csípni a gondolataidat és az érzéseidet, utána el kell kezdeni ezeket tudatosan megállítani, hogy igenis, amikor jön egy olyan gondolat, ami nem visz abba az irányba, ahova el szeretnél jutni, mondjuk, hogyha meg szeretnéd változtatni a pénzügyi valóságodat, vagy a kapcsolatodban, vagy az önmagaddal való kapcsolatodban, mondjuk ez egy általános téma, mondjuk az önszeretetteddel kapcsolatban szeretnél előrelépést és változást, és először el kell oda jutni, hogy észrevedd, hogy milyen gondolataid vannak magadról, mert vannak olyan luppok és olyan gondolat folyamok a fejünkben, amit folyamatosan gondolunk, ott van valahol tudunk róla, de valahol meg mégsem tudatosul, vagy nem tulajdonítunk neki úgymond jelentőséget, mert annyira hozzászoktunk már. Na most pont ezeket a gondolatokat meg kell tanulni elcsípni, amikor azt mondod magadra, hogy de hülye vagyok, vagy hogy felkelsz reggel, tükörbe nézel, és abban a minutumban elkezded magadat szapulni. Vagy vannak olyan titkos mantráid, fix nézőpontjaid magadról, amit észre se veszel, annyira magadévá tetted már is, és annyira hiszel benne, hogy eszedbe sem jutna, hogy erre egy nézőpontként, egy gondolatként tekints, amikor mondjuk évtizedeken keresztül azonosítod magad egy gondolatoddal, és képzeljétek el, hogy ez nem lehet valamilyen pozitív gondolat is, vagy pozitívnak minősített gondolat, inkább úgy értem, amikor valaki mondjuk olyat mond magáról, hogy én nagyon kreatív vagyok, vagy valaki olyasmit mond magáról, hogy fú, én inkább ilyen realista beállítottságú vagyok, én nekem a képzelőerőm nem jó. És vagy valaki olyat mond magáról,
hú, hát én nagyon nehéz eset vagyok, de hogy ebben van valamilyen pozitív elismerés önmagad felé, hogy mondjuk, én nehéz eset vagyok, vagyis, hogy akkor mindenki ezzel azt üzenet, hogy jobb nem kikezdeni veled. És ezek a nézőpontok mind teremtik az életedet, teremtik a valóságodat, és ez a hogyannak a része. Csak ezt valamiért nagyon, nagyon nehéz befogadni, mert hogy instant azonnali megoldásokat akarunk, és hogy valójában sokszor ezeken eldöntjük, hogy baromi nehéz, vagy baromi kényelmetlen változtatni. Nagyon-nagyon sokszor szembesülök azzal, amikor itt vannak velem, és az emberek, és beszélünk a kihívásaikról, vagy a problémáikról, és elmondom, hogy tessék, itt van ez az első lépés, akkor egyrészt hitetlenkedve, másrészt kiábrándultan néznek rám, vagy van aki dühös lesz, hogy a francba tudtam, hogy nem kell ide eljönnöm nézéssel, és valamilyen nem vesszük be, hogy egyrészt túl könnyűnek gondoljuk, hogy ez nem lehet megoldás, ez valami tök más kell, vagy itt varázsolni kell valamit, itt valakit okkolni kell, valami hibást kell találni, vagy nem hibást, vagy ki kell rólam állítani egy bizonyítványt, hogy én lehetetlen, hogy megváltozzak, és valami ilyesmire számítanak és várnak az emberek, ahogy én tapasztalom, de nem, képzeljétek el, hogy ez ennyire könnyű. Ugyanakkor meg azt is rengetegszer hallom, hogy ezzel párhuzamosan, hogy nem akarják eljönni, hogy ez csak ennyi, hogy ez úristen, ez baromi nehéz, ez lehetetlen. Tehát egyszerre mondják a kettőt, vagy külön, de nagyon-nagyon sokszor egyszer a kettőt, és észre sem veszik. Eddig képzeljétek el, hogy ez tényleg ennyire egyszerű, és nem mondom, hogy nem kell időt és energiát fektetni bele, de ugyanúgy, mint amikor elmész edzőterembe, vagy elmész egy edzőhöz, vagy kitűzöl valamilyen célt magadnak, és abban ugyanúgy elkezded építeni és tenni az energiát, ez pont ugyanolyan. Higgyétek el, hogy nem különbözik. Ahogy elkezded ebbe tenni az energiát, elkezded élvezni, és elkezdesz felfedezni egy csomó minden mást mellé. Szóval, ahogy annak ez az első lépés, hogy először vedd észre, hogy mi az, ami a fejedben van, milyen érzéseid vannak, és következő lépés az, hogy amikor valami olyasmi van, ami negatív, mondjuk, hogy tehát valamilyen ítélet van magadról, vagy olyan, ami megállít téged, akkor azt te állítsd meg, és legalább odáig juss el, hogy a kérdést tedd föl, hogy kérdőjelezd meg, hogy ez biztos igaz. Biztos, hogy igaz, hogy te mivel 8 évig, vagy 18 évig a suliban hülye voltál matekból, és ezt bizonyítványokkal tudod alátámasztani, ez azt jelenti, hogy te hülye vagy matekból. Mi van, ha nem? Mi van, ha azért voltál hülye matekból, mert hogy azt gondoltad, hogy hülye vagy matekból, mert mondjuk az elsőben volt egy olyan tanár, vagy volt egy olyan szituáció, vagy olyan családi háttérből jöttél, ahol mindenki ezt mondta magáról, tök mindegy, valamilyen okból kifolyólag ez így kialakult, és akkor erre fokozatosan elkezdett építeni a tapasztalatokat. De a tapasztalatok azért kezdenek el épülni, mert volt valamilyen gondolatod ezzel kapcsolatban. És ez a következő lépés, hogy ezek, amikhez már kell hozzánőttél, hogy ez vagyok én, akkor azokat elkezd megállítani, és feltedd magadnak, legyél olyan bátor, hogy feltedd magadnak ezeket a kérdéseket, hogy mi van? Mi van, ha nem volt? Minden tény azt mutatja ebben a valóság szerint, de mi van, ha ez nem igaz? És ezt ugyanúgy érdemes föltenni akkor, amikor olyan nézőpont jön föl önmagaddal kapcsolatban, amivel mondjuk azért elégedett vagy. Hogy mondjuk az, hogy hát velem nem mer senki vitatkozni, mert én mindenkit lenyomok. És mondjuk ezt te szereted magadban, hogy mi van, ha ez tök másról szól. Tehát, hogy van ez a erő kontra erő, ez a power and force, bocsánat, nevekben nem vagyok jó, Dr. Edward Hawkins, pedig az egyik kedvenc írómnak a könyve,
Ugye, hogy az erők, azt próbálna meg kifejezni, hogy az erő és az erő között milyen különbségek lehetnek. Hogy amikor így valamiből, ebből az akaromból, ebből az erőszakos erőből állsz bele, vagy pedig a potenciálodba, vagyis így flowból teremted az életedet. Tehát, hogy amikor valamire azt mondod, hogy úristen, hogy én olyan vagyok, hogy velem senki nem mer vitatkozni, mert én aztán és hogy akkor mondjuk használtad az erődnek ezt a részét, de valójában van ott egy másik potenciál, ami ennél sokkal nagyobb, de mivel elként definiáltad saját magadat, nem tudsz rálátni a másikra. Szóval ezért érdemes mindent megkérdőjelezni, és kérdést feltenni, hogy oké, mi van, ha ez nem így van, meg mi más lehet még itt, mi van, ha ez tök másról szól, mint aminek én definiáltam. Innen indul a hogyan. És ez baromi lassúnak tűnik elsőre, meg értelmetlennek, mert nem olyat kaptok, hogy csinálj 10 googleást, vagy ezt, meg ezt is, vagy nem azt kapod, hogy itt van így varázspálcával megvarázsollak, és akkor holnaptól minden megváltozik, hanem itt van, kapsz eszközöket, kapsz más nézőpontot, kapsz más megvilágítást a dolgokhoz, és a te dolgod az, hogy ezeket csináld. És tényleg próbálkozz és játsz vele, és akkor elkezdenek kinyílni a dolgok. Elkezdenek megváltozni, elkezdesz új nézőpontokat, új lehetőségeket észrevenni, és ezen kívül, ezáltal jobban mondva olyan lehetőségek tudnak még bejönni, amikre nem is gondoltál. Csak ettől a két dologtól, és akkor most még nem beszéltem további eszközökről, mert egyébként vannak, bármilyen modalitást nézek, kineziológia, családállítás, Access, külön a Hawkins-féle elengedés technika, szóval, hogy vannak, rendelkezésünkre állnak eszközök, amik nagyon egyszerűek, de nem feltétlenül kognitívak, tehát, hogy nem a megértésen fognak alapulni, hanem egy teljesen más térből, teljesen más nézőpontból közelítik meg ezeket a témákat, hiszen gondolj bele, hogy az érzelmi világod, a gondolati világod valahol egy kézzelfoghatatlan világ, és ezekhez kézzelfoghatatlan módon tudunk hozzányúlni, és tudjuk megváltoztatni. Tehát ezt nem fogod tudni de ezt nem, ha a kiagyalás és a gondolkodás az, hogy reagálsz, gondolkodsz helyzeteken, ha azzal meg tudnád változtatni, akkor megváltoztattad volna. De más eszközök kellenek. Ez, hogy először is ismerd meg, hogy mi van a fejedben, milyen érzések lakoznak benned, és utána ezeket merd megkérdőjelezni annak érdekében, amit el szeretnél érni. Már is ledaráltam itt jó pár percet, így este, még nagyon-nagyon sok mindent lehetne erről mondani, de most szerintem ennyi, ezt próbáljátok ki, játsztok vele, ha van kérdésetek, akkor nyugodtan keressetek. Szép estét nektek, és jó pihenést, sziasztok!